Pesnyi Mária az itt a vendégünk, gazdaságról fogunk beszélni, meg ki tudja még mi mindenről. Jó reggelt kívánok! Itt van még az ezévi gazdaság, amivel kapcsolatban a GKI tegnap adott ki egy gyors jelentést, jelentősen rontva az ezévi prognózisait. Egyrészt a jövő évi adótervek fényében, ami mutatja azt, hogy mekkora baj van a gazdaságban, másrészt pedig a nemzetközi tendenciákat figyelve. Egyetért az ő elemzésükkel? A romlanak a nemzetközi tendenciák, igen, így a... Az említett hír szerint is a kínai gazdaság növekedési üteme csökken, szóval azért ott, hogy szó nincs arról, nekünk hogy legyen mondva. Gond lenne. Amúgy különben, amit eddig látunk a keleti nyitásból, az az, hogy a keleti kapcsolatokban szűkülnek a külkereskedelmi forgalomnak az adatai, és hát ahol növekedés van az exportban, az még mindig a nyugat-európai kapcsolat. Ugye elég sok kockázat van a világgazdaságban, a közvetlen környezetünkben, hát ez az ukrán háború, mint olyan nagy kockázat. És hát akkor itt mi önkényesen belementünk olyan dolgokba, ami alapján hát a kormányzat hitelessége jelentősen romlott. Ugye tudjuk, hogy az amerikai kapcsolatok mélyponton vannak, és ez egyáltalán nem erősíti a tőke beáramlást, ami eddig is rettenetesen gyönge volt. Mennyire reagál a most felvázolt problémákra a jövő évi költségvetés, amennyire ezt most át lehet már látni és ismerni? Hát én azt látom a jövő évi költségvetésből, hogy az idei költségvetés az egy nagy kiengedés volt. A következő évi költségvetés viszont ennek az ellenkezője, nem tudom, szabad-e ezt a kifejezést ezen a helyen mondani, hogy a megszorítások költségvetése. Annyiszor hallottuk, és annyiszor cáfolták, ugye ezen szóval, a helyen. Én nagyon-nagyon rossznak tartom ezt a költségvetést, azért, mert a növekedési alapokat nem erősíti, tehát a távlatos fejlődést nem erősíti. Az, hogy a felsőoktatásból kivonnak tőkét, továbbra is kivonják a tőkét, az nem azt jelenti, hogy a munkavégző képesség, a munkatermelékenység növekedésének az alapját erősítenék. Ugyanakkor egy olyan országban, ahol az elmúlt években felgyorsult a társadalom szétszakadása, hogy ugye a fönt és a lent lévők közötti szakadék az megnőtt, és a lent lévőknek a száma, a terjedelme emelkedett, és a szegénység mélysége nőtt. Nos, egy ilyen társadalomban ez a társadalmi feszültség még tovább növekszik a bemutatott költségvetés alapján, azáltal, hogy a szociális ellátásokat nagyon jelentősen megfaragják. Én nem azt néztem meg, hogy a 14-es előre, tehát tervadatokhoz képest a 15-ös tervadatok hogy alakulnak, hanem megnéztem azt, hogy a 15-ös, a következő évre előirányzott számok hogy viszonyulnak azokhoz a tényszámokhoz, amit 2013-ról tudunk. És ebből az derül ki egyértelműen, hogy a 48 legfontosabb ágazatban, területen 18-ban kevesebb, nominálisan is kevesebb lesz a felhasználható összeg. 15-ben. 18-ban kevesebb lesz, tehát 18 területen kevesebb lesz. 18 területen, 18 tehát területen. Nem 2018-ban, nem, hanem igen. Nominálisan is kevesebb lesz, miközben a költségvetési adatok szerint a bruttó hazai termék 11%-kal növekszik, ugyanakkor például a felsőoktatásban 5%-kal kevesebb, mint amit 13-ban ráfordítottak a felsőoktatásra. Amikor már szintén arról beszéltünk, hogy például amikor szintén nagy tőkekivonások volt. Igen, ugyanez látszik az egészségügyben, a társadalombiztosítás területein, a munkanélküli ellátásban, a szociális ellátásban, a rokkantsági segélyezésnél. De hát Varga Mihály azt mondja, hogy maradnak a családi adókedvezmények, ez hát tényszerű, maradnak, ez nem old meg sok problémát, tovább nő a fizetések értéke, és több pénz jut az egészségügyre. Na, hát nem jut több pénz az egészségügyre, az egészségügy összességében 13-hoz képest is valamelyes csökken, és az oktatás egészen valamelyes csökken. Az oktatáson belül a középfokú oktatás növekszik, de például az egyéb oktatás, ami hát korán sem egy ilyen mellékes, hanem ugye az mindenféle szakoktatás ott van, nagyon jelentősen csökken. 13-hoz képest, mondom, ebből következik az, hogy ezeken a területeken nagyon erős megszorítás lesz. Ahol kiengednek, az teljesen értelmetlen, ahol a háztartásoknak kiengednek, a házasulóknak ez a NASZ ajándék az 5000 forint, ugye? Hát az nevetséges, annak ez nincs értelme. Viszont nincs Orbán értelme. Viktor mondott valamit pénteken a rádió interjújában, amit azóta is sokan próbálnak értelmezni, hogy mit jelent az, hogy
egy dolog a gazdaság, és egy dolog a költségvetés. Egy dolog a pénzügypolitika, és egy dolog az ország gazdaságpolitikája. Hát én ezeket ezt külön lehet választani? Nem tudom. Hát a pénzügypolitika, ha úgy veszem, az benne van a gazdaságpolitikában, a pénzügyek benne vannak a gazdaság. A gazdaság pénzügyi alapon működik, gondolom én legalábbis egy piacgazdaságban, bár a mi gazdaságunk egyre inkább politikai alapon működik. De akkor mit jelent az a mondata vajon, hogy választjuk el a gazdasági ügyeket a pénzügyektől? Nem lehet elválasztani ezeket. Mondott más valamit is. Azt mondta, hogy nullás költségvetést tervez a kormány. Nem jövőre, de hosszabb távon. Hogy ő ezt szeretné elérni, igen. Én úgy értettem, hogy azért szeretné elérni, mert ugye számára nem elégséges az államadósság rátájának a mérséklődése, tehát az államadósság per a bruttó hazai termék hányadosának a csökkenése, hanem az államadósság nominális értéke is csökkenjen, és ezt úgy gondolja, hogy hát ebben van valami, persze, hogyha a költségvetésben nem képződik deficit, semmi deficit nem képződik. Hát ehhez nagyon, nagyon nagy megszorításokra lesz, vagy lenne szükség egyfelől, másfelől. Nagyon sok tekintetben értelmetlen, mert azért a költségvetés kereslet teremtése az ugye az összkeresletet növeli, és hogyha ezt nem pótolja más, akkor az egy refelé megyő gazdaságot nincs eredményez. Nincs olvasata annak, amit Orbán Viktor mondott? Ugye nagyjából 800 de milliárd ezek forint ilyen, az adókedvezmények ezek összege. Álmok. De hogyha az adókedvezményeket egy vonással mondjuk a 2016-os költségvetésből kivezeti, akkor gyakorlatilag ott tart, amit most tervez. És akkor mi ennek a hatása a növekedésre? Az, hogy romlik a növekedés, tehát a nevező, amit oda beteszek, az alacsonyabb lesz, és akkor a ráta meg nagyobb lesz. Tehát ebből is az látszott, hogy ő nem ért a gazdasághoz, nem is kellene neki ezzel foglalkozni, hanem okos tanácsadókat kellene alkalmaznia, de hát minden értelmes közgazdász elhagyta igazából ezt a kormányt, és hát akik ott vannak, azok nem tudom, hogy milyen alapon szolgálják. Tehát én azt látom ezzel a jövő évi költségvetéssel, hogy ugye egyfelől a növekedés nem erősíti semmilyen formában, másfelől pedig a terhelés, a legelesettebbekre hárul a terhelés, részint közvetlenül, például azáltal, hogy az ellátásoknak az összegét, a szociális ellátásoknak az összegét azt visszafogják, részint közvetetten egy magasabb inflációval, ugye olyan adókat építenek be, vagy emelik olyan adóknak a mértékét, amely adók egyértelműen át lesznek hárítva az árakon keresztül, és ez az inflációt megnyomja. És akkor nagyon cinikusan azt mondjuk, hogy hát oldja meg majd az önkormányzat ezeket a szociális kérdéseket, vessen ki települési adót, aminek semmiféle felső határt nem szabunk. Na de kérdem én, egy borsodi roma közösség által dominált faluban miféle adót lehet kivetni a szociális kérdések megoldására? Erre mindannyian sejtjük szerintem a választ. Köszönöm, hogy eljött hozzánk, fontos dolgokat mondott ma reggel is. Köszönöm én is.